Kegyelem néktek és békesség Istentől, ami atyánktól, és az ő szent fiától, az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Csendesedjünk el, imádkozzunk testvérek. Istenünk, édesatyánk, hálás a mi szívünk, hogy itt lehetünk a te színed előtt, és együtt énekelhetünk. Köszönjük neked, hogy megőriztél bennünket a mai napon. Köszönjük neked, hogy a te szeretetet körülvet bennünket. Köszönjük te neked, Urunk, hogy a mi tekintetünket egy fárasztó nap után újra fölemelhetjük tereját. Áldunk és magasztalunk téged mindenért, ami velünk történt. Azért is, amit értünk, és azért is, amit nem értünk. Szeretnénk kérni arra, Urunk, hogy a te szent lelkeddel munkálkodj most este is a mi szívünkben. Köszönjük neked a te ígéd csodáját, köszönjük te neked a te ígédnek mélységét, eligazító voltát. Urunk, olyan sok kérdés van a mi szívünkben, lelkünkben, életünkben. Várunk téged, hogy eligazíts minket. Kérünk téged, Istenünk, hogy Jézus Krisztus, a te egyszülött fiadat emeld ma este is magosra. Hadd ragyogjon az ő dicsősége mindnyájunk szemei előtt. Amen. Kedves testvérek, az énekkar szolgálatát hallgassuk most meg. Kedves testvérek, Istennek szent igéjét két helyről olvasom. Pál apostolnak a rómabeli gyülekezethez írt levele 8. részének 14. verséből, és a zsidókhoz írt levél 9. részének 14. verséből. Pál apostolnak a rómaiakhoz írott levele 8. fejezetének 14. verse így hangzik. Mert akiket Isten lelke vezérel, azok Istennek fiai. A másik íge,
A zsidókhoz írt levél 9. rész, 14. verse. Mennyivel inkább Krisztusnak a vére, aki örökké való lélek által önmagát áldozta fel ártatlanul Istennek, megtisztítja a ti lelki ismereteteket a holt cselekedetektől, hogy szolgáljatok az élő Istennek. Kedves testvérek, a ma esti bizonyságtételnek, tanításnak a címe így hangzik: ne félj a döntésektől. Az ember megtérése ezen a földön úgy megy végbe általában, hogy az ember rájön arra, hogy nem élhetek tovább úgy, ahogy eddig éltem. Nem élhetek tovább azzal a bűnteherrel, lelkiismereti teherrel, ahogy eddig éltem. És nem élhetek tovább azzal az életvitellel sem, ahogy eddig éltem. Amikor egy ember erre rádöbben, akkor meghallja az evangéliumot, hogy Jézus Krisztus eltörölte a te bűneidet, elfogadja bűnei bocsánatát, és utána azt mondja a megtért ember: én ezután Isten akarata szerint szeretnék élni. Rájöttem arra, hogy az életemben mindent, ami rossz volt, én rontottam el, úgy rontottam el, hogy mentem a magam feje után, így romlott el minden, így tettem tönkre másokat, rájöttem arra, hogy így nem élhetek tovább. Én ezután Isten akarata szerint akarok vagy szeretnék élni. Minden dologban Jézus követője akarok lenni, Jézus Krisztus szerint akarok dönteni, mert csak ez a jó. Amikor egy ember ide eljut, amikor egy ember szívében ez megszületik, arra mondjuk, hogy ez az ember megtért. Igazán megtért. A megtért ember azonban a megtérése után rögtön találkozik a hívő életnek egyik legnagyobb kérdésével. A hívő élet egyik legnagyobb kérdése az, hogy én Isten akarata szerint szeretnék élni, de hogy ismerem meg Isten akaratát? Hogyan tudhatom meg, hogy mit akar az Isten? Hogyan döntsek? Hiszen most éppen el kell döntenem, mert fiatalember vagyok, hogy hogyan kössek házasságot. Hogyan kössek házasságot? Kit vegyek feleségül? Vagy el kell döntenem azt, hogy most éppen lakásvásárlás előtt vagyunk, hol vegyek lakást? Hol vegyek lakást? Én szeretném ebben Isten akaratát ismerni, Isten akarata szerint dönteni, hogyan tudhatom ezt meg? A gyermekem tovább tanulna, segítséget vár tőlem, nagyon szeretném Isten akaratát képviselni, Isten akarata szerint tanácsolni, de merre tanuljon tovább a gyermekem? Hogyan tudom én meg ebben Isten akaratát? Azután összegyűlt egy kis pénzem, szeretnék valahol venni magamnak egy telket, talán egy hétvégi telket. Mi ebben Isten akarata? Megvehetem? Nem vehetem? Hol vegyem meg? Aztán el kellene mennem bevásárolni, éppen szeretnék magamnak egy ruhát venni, vagy egy cipőt. Ezt is szeretném Isten akarata szerint tenni, de hát most mi ebben Isten akarata? Mi ebben Isten akarata? Most sárga cipőt vegyek, vagy feketét? Magos sarkút, vagy lapos sarkút? Mit akar Isten? Mit akar Isten? Szeretnék valamit eladni,
vagy szeretnék valamiben vállalkozni. Valakitől azt hallottam, hogy hívő ember nem kezd hozzá nagy vállalkozáshoz, mert a sok pénz az ember tönkre teszi. Hát most mit csináljak? Vállalkozzak, vagy ne vállalkozzak? Hogy kell döntenem ebben a dologban? Mert én nagyon szeretnék Isten akarata szerint dönteni. De hát honnan ismerem meg Isten akaratát? Ráadásul még, ahogy olvassa a keresztény hívő ember a Bibliáját, még ráadásul ott azt is olvassa, amit a római levélben találunk megírva, ahonnan olvastam is az egyik igét, változzatok el a ti elmétek megújulása által, hogy megvizsgáljátok, mi az Isten akarata. Az efézusi levélben meg azt olvassuk, hogy ne legyetek esztelenek, magyarul ne legyetek bolondok, hanem értsétek meg, hogy mi az Isten akarata. Mert az egy esztelen hívőnek mondja a Biblia, aki úgy cselekszik, hogy nem érti Isten akaratát. Hát akkor most hogy tudom meg ezeket a dolgokat? Hogyan tudhatom meg ezt a nagyon fontos kérdést? Úgy gondolom, testvérek, hogy valamilyen formában mindnyájunkat érint ez a kérdés. Mindnyájunkat érint ez a kérdés. Ki az közülünk, aki azt merné mondani, hogy ő még ebben a dologban soha nem bukott el? Hogy ő mindig jól döntött? Elég nagy a bizonytalanság ebben a kérdésben. Mit csinálnak ilyenkor, választás előtt, döntés előtt, mit csinálnak általában a keresztény hívő emberek? Három dolgot szoktak tenni, testvérek, három megoldás között szoktak választani általában. Az első megoldás az, hogy jaj, most valamiben döntenem kell, általában megijednek, most valami fontos dologban döntenem kell, és mi az első reakció? Szaladunk valakihez tanácsért. Megyünk a lelki gondozóhoz. Segíts, mert ilyen meg ilyen problémám van, és nem tudom eldönteni, mi Isten akarata. Segítsél nekem. Kedves testvérek, ugye, ha egy gyermek oda megy az édesanyjához, és megkérdezi az édesanyjától, hogy ebben vagy abban a kérdésben hogy döntsek, akkor ez abszolút természetes. De már egy 30 éves asszony azt kérdi az anyjától, hogy most hogy kell berántani a levest, ez már nem jó. Ez már nem jó. Ha felnőtt korában nem tanulta meg. Hogy egy hívő ember a hívő életének kezdetén elmegy a lelki gondozóhoz, elmegy egy lelki testvérhez, és attól tanácsot kér, ez érthető. De testvérek, amikor olyan hívő emberek, akik már 5 éve, 10 éve, 20 éve hívő életet élnek, Jézus Krisztussal járnak, és még mindig szaladgálnak a lelki gondozókhoz tanácsért, itt valami nincs rendben. Ez nem jó út, testvérek. Ez nem jó út. A másik megoldás, amit a hívők választanak általában, amikor keresik Isten akaratát, az, hogy igyekeznek minél több szabályt megtanulni a többi hívőtől. A többi hívőtől. Szabályokat és törvényeket. Mert testvérek, mi hívő emberek olyanok vagyunk, hogy sokszor észesen veszük, és gyártjuk ám a törvényeket, meg a szabályokat, nem csak az országgyűlés gyárt Magyarország olyan töménytelen törvényt, meg szabályt. A hívőket is nehéz ebben a kérdésben, hogy így mondjam, ahogy szokták mondani, überelni. Na, hívők is nagymesterei annak, hogy millió egy szabályt és törvényt gyártanak. Mondok néhány ilyen törvényt. Nem jó, ha egy hívő túl elegáns ruhát vásárol. Az nem igazi hívő. Vagy az igazi hívő, az nem ihat bort soha. Mert hogy néz az ki?
hogy rézegeskedik. Az igazi hívő, az nem vehet tévét. Nem vehet tévét. Ha vesz tévét, az egy kicsit gyanús. Testvérek, én gondolom, hogy lehet, hogy most mosolygunk ezen, de talán gondoljunk azoknak a helyzetében, akiknek ez halálosan komoly kérdés, és szeretnének ebben az ügyben eligazodni, és hallják a törvényt, amit a többi csinál. Igen, az igazi hívő az nem kezdhet, ahogy már előbb is említettem, komoly nagy vállalkozásba. Mert ott belekeveredik a pénzügyekbe, és a sok pénz az megárt neki. Azután. Az igazi hívő az nem politizál. Nem politizál. Hagyja békén a politikát a hívő. Ne foglalkozzon ezzel. Azután. Ilyen tanácsokat adnak a hívő emberek egymásnak. Ha te Isten akaratát akarod megtudni, akkor figyeld meg magadat, hogy mondjuk akarsz-e valamit nagyon megvenni. Mert ha nagyon akarod megvenni azt a szép autót, az biztos, hogy nem Isten akarata, mert azt tulajdonképpen te akarod. Ez eleve gyanús, ha valaki nagyon akar valamit. És kedves testvérek, ez eredményezi a görcsös hívő életet. A görcsös hívő életet, amikor hívők Isten akaratát akarják megtudni, hívő emberek, és minél többet járunk a gyülekezetbe, egyre több ilyen szabályt ismerünk meg. Halljuk a többitől. És ez igen nagy gyorsasággal és sebességgel terjed közöttünk. Isten akarata. Aztán bizony sokszor előfordult már, tőlem is megkérdezték, hogy most tessék mondani, ez a Jézus követés? Ezeknek a kis szabályoknak a megtanulása? Ez a Jézus követés, hogy most meg kell tanulnom legalább 10 olyat, ami nem szabad, legalább 10 olyat, amit szabad, és akkor ezt alkalmazni kell valahogy az én keresztény életemre nézve. Testvérek, ez nem Jézus követés. A Jézus követés az öröm. A Jézus követésben békessége van az embernek. A Jézus követésében nem kell begörcsölni az embernek, amikor keresi Isten akaratát. Ez volt a másik variáció, és mondom a harmadikat. Vannak, akik azt mondják, hagyjuk ezeket a törvényeket, ezeket a törvényeskedő hívők csinálják. Azt mondja a harmadik típusú hívő ember. Én minden döntésem előtt egy bibliai ígét kérek Istentől. Egy bibliai ígét, hogy azzal a bibliai ígével, akár egy kifejezéssel a Bibliából, akár egy szóval, akár egy mondattal, tájékoztasson engem arról Isten, hogy mi az ő akarata. És tudjuk azt, hogy a hívő keresztény ember Isten ígéjével él, mert ez a mi eledelünk, és talán itt is, ahányan vagyunk, annyiféle módszerrel olvassuk Isten ígéjét. Van, aki az útmutató szerint, van, aki a Biblia olvasó kalauz szerint olvassa, van, aki sorba olvassa, vannak, akik áhítatos könyveket olvasnak közöttünk. Gondolom, hogy nagyon sokféle módszer lenne, ami szerint testvérek itt olvassák Isten ígéjét. És amikor egy ember akarja tudni Isten akaratát, akkor azt szokták mondani, hogy a napi ígében, amit olvasok, vagy a több napon keresztül olvasok ígében, tehát nem fölütve a Bibliát itt vagy ott, a naponként olvasott ígében kell nekünk Isten akaratát tudakolnunk. Hogyha abban az aznap olvasott igében benne van ez a szó, hogy igen,
akkor megtehetem azt, amit akarok. Ha az van benne, hogy nem, akkor nem tehetem meg. Ha az van benne, hogy menj ki, akkor elmehetek oda, ahova akarok. Ha az van benne, hogy maradj vesztek, akkor álljak meg ott azon a helyen, és ne menjek sehova. És kedves testvérek, mi van akkor, ha nincsen válasz? Mit csinál az ilyen hívő ember, ha nem talál választ? Éppen az olvasott napi igében. Két dolgot szoktak csinálni, vagy azt mondják, hogy akkor várunk. Majd elolvasom a holnapi igét, meg a holnap utáni igét, meg az azután való igét, majd csak akad valami. Aztán olyat is találtam már, és olyannal is találkoztam már, aki elmondta nekem, most már eljöttem, azt mondja, tiszteletes úrhoz, mert most már végképp nem tudom, hogy mit csináljak, döntenem kell, már elolvastam a piros áhítatos könyvet, a fehéret, ugye a kriszlébet, meg a zöldet, ugye az elkornfélét, és sehol semmiféle választ nem kaptam. De most szeretném tudni, mert döntenem kell, hogy mi Isten akarata. És ha így se jön, akkor testvérek, jön egy szomorú dolog, amit a hívők csinálnak. Elkezdik az ígét csűrni, csavarni. Elkezdik csűrni, csavarni, hajmeresztő magyarázatokat adnak egy-egy ígének, hogy igazolják magukat. Hogy megmagyarázzák, hogy azt, amit csinálnak, azt azért csinálják, mert ehhez van ígém. És kedves testvérek, nagyon megdöbbentő, hogy hívő emberek inkább csinálják ezt szinte a végsőkig, mert félnek dönteni. Félnek dönteni. Ha bejön a módszer, ez a módszer bejön, beválik, akkor borzasztó nagy öröm, akkor elmondják mindenkinek. Ha nem jön be, érdekes, hogy erről nem szoktunk hallani. Erről miért a csönd van, amikor az nem jön be, amikor nem válik be. Mindig csak azokat mondjuk el, amik bejöttek. Ezzel dicsekszünk az embereknek. És kedves testvérek, a kérdés, hogy vajon így tudhatjuk meg mi Isten akaratát. Ahogy említettem már a testvéreknek, én azt látom, hogy sok-sok hívő fél. Fél. Egyrészt fél a felelősségtől, a döntés felelősségétől. Másrészt Isten ígéjét hívő emberek is félre magyarázzák. Van egy íge, amire nagyon sok hívő ember hivatkozik, egy nagyon szép íge a példabeszédek könyvében, a példabeszédek 3-4. Erre szoktak hivatkozni, a magad értelmére ne támaszkodjál. És erre az ígére hivatkozva hívő emberek azt mondják, hogy mi nem merünk a magunk értelmére támaszkodni, ezért keresünk a Bibliából mindig egy ígét ahhoz, hogy Isten akaratát megértsük és jól tudjunk dönteni. Csak ennek a felolvasott ígének van egy első része. Azt is elolvasom, hogy hogy kezdődik ez az ige. Bizodalmad legyen az Úrban teljes elmédből. Bizodalmad legyen az Úrban teljes elmédből, a magad értelmére pedig ne támaszkodjál. Ez testvérek, ez az íge nem az értelem ellen szól. Ez nem az értelem ellen szól. Ez az íge a régi életem szerinti gondolkozásomra mondja azt, hogy ne úgy döntsek. Amikor én a magam értelme szerint jártam, az Úrban viszont teljes értelmemmel bízzak meg.
komoly kérdés, testvérek, hogy szerepeli a Bibliában valahol is az, hogy Isten az ő akaratát úgy adja tudtul a hívő embereknek, hogy a Bibliának egyes szavain keresztül mondja meg azt, hogy én most vehetek-e magamnak egy motorcsónakot, vagy egy autót, vagy egy ruhát, vagy nem vehetek, vagy megvehetek-e egy házat, vagy nem vehetek meg, hogy szerepele valahol a Bibliában, hogy Isten ezt ígérte, vagy ezt mondta, vagy ezt parancsolta volna a hívő embernek. Miért félnek hát a hívők? Miért fél sok hívő a döntéstől? Azért, testvérek, így mondom röviden, mert nem merik használni az értelmüket. Ezért félnek a hívők. Nem merik használni az értelmüket. Miért nem merik használni az értelmüket? Azért, testvérek, mert nem hiszik el, amit Jézus Krisztus ezzel a dologgal kapcsolatban mondott. Nem hiszik el. És most újra a fundamentumnál vagyunk. Mert testvérek, a mi hívő életünknek a fundamentuma Jézus Krisztus, az, amit ő cselekedett, és az, amit ő mondott. Ő olyan biztos fundamentum, hogy abban megbízhatunk. Jézus Krisztus pedig éppen a búcsú beszédében a következőt mondja többek között a tanítványainak. Hallgassuk meg, ismerjük ezt az igét, pedig gondolom nagyon sokan. Az egyik íge a János 14:26. Azt mondja Jézus a tanítványainak. Ama vígasztaló pedig a Szentlélek, akit az én nevemben küld az Atya, mindenre megtanít majd titeket, mindenre megtanít majd titeket, és eszetekbe juttatja mindazokat, amiket mondottam nektek. A János 16-ban pedig, a János 16-13-ban ezt ígéri Jézus, amikor eljön am az igazságnak lelke, elvezérel majd titeket minden igazságra. Nagyon világos a Jézus beszéde. Eljön a Szentlélek, ígéri az övének, eljön a Szentlélek, betölt benneteket, bennetek lakozást vesz, elvezet titeket minden igazságra, hogy eszetekbe juttatja, dolgozik a ti értelmeteken keresztül. Másik helyen tudjuk, hogy azt mondja Isten igéje, hogy a hívőnek az egész értelmét megújítja, a megtérés a hívőnek az értelmében kezdődik. Változzatok el a ti értelmetek megújulása által. A metanoia, így mondja a görög nyelv a megtérésnek az egyik szakkifejezése, az értelemnek a megváltozása. Az értelem megváltozása. Jön a Szentlélek, mondja Jézus, a hívőket betölti, és a hívőket a Szentlélek elvezeti az igazságra. Úgy munkálkodik az értelmükben, hogy megismerjék az igazságot, megismerjék Isten akaratát. Bekövetkezett ez, testvérek? Eljött a Szentlélek? Tudjuk mindjárt, hogy eljött. Meg van írva. Eljött a Szentlélek, és kitöltetett a hívőkbe. Pál apostol azt mondja a római levélben, a 15. versben, nem kaptatok szolgaság lelkét ismét a félelemre, hanem Isten lelkét kaptátok. Isten lelkét, múlt időben mondja, Isten lelkét kaptátok. Minden megtért hívő ember kapta Isten lelkét. Az Efézusi levélben megismétli Pál ezt, meg még egy néhány helyen, az ígéret lelkével megpecsételtettetek. Minden hívő kapta Isten szent lelkét. És a Szentlélek mit csinál a hívőben? Mit csinál a Szentlélek te benned és én bennem, testvérem? Ezzel kezdtem, ezzel az ígével, Isten lelke vezérel.
Isten lelke vezérel. Akiket Isten lelke vezérel, azok Isten fiai. Isten fiait Isten lelke vezérli. Hogyan vezérli? Az értelmükön keresztül. Két nagy eszköze van Isten lelkének különben, ahol dolgozik, terület a mi életünkben. Az egyik az értelmünkön keresztül. Ezért mondja Pál apostol az efézusiaknak, hogy ne legyetek esztelenek, hát bennetek Isten lelke lakik, értsétek meg az Isten akaratát. Gondoljátok át a dolgokat, változzatok el, Róma 12.2, a ti értelmetek megújulása által, hogy megvizsgáljátok, mi Istennek jó, kedves és tökéletes akarata. Ez az egyik terület. A Szentlélek a hívőnek az értelmében dolgozik. A másik terület, a zsidókhoz írt levélben olvasunk erről. Jézus Krisztus vére megtisztítja a ti lelki ismereteteket. Mennyivel inkább Krisztus vére, aki az örökkévaló lélek által önmagát áldozta fel, általa, ártatlanul Istennek, megtisztítja a ti lelki ismereteteket a holt cselekedetektől. A lelki ismeret. A hívő embernek van megújított értelme és megtisztított lelki ismerete. És Isten szent lelke munkálkodik, testvérek, a megújult értelmünkön keresztül, és munkálkodik a megtisztított lelki ismereteken keresztül. Mitől tisztítja meg a mi lelki ismeretünket? Jézus Krisztus vére a lélek által. Azt mondja, a holt cselekedetektől. Ez azt jelenti, hogy Isten szent lelke a mi lelki ismeretünket olyan állapotba hozza, hogy a mi cselekedeteink után, amikor teszünk valamit, ne kelljen nekünk azt mondani, hogy ez egy hol cselekedet volt. Ez egy minek csináltam, semmi értelme nem volt. Ettől tisztítja meg a mi lelkiismeretünket, ettől óvja a lelkiismeretünkön keresztül a mi életünket, hogy Isten akarata szerinti döntéseket hozhassunk. Testvérem, a mai íge nagy üzenete. Ne félj dönteni, mert Isten szent lelke benned lakozik. Minden hívő embernek szól ez a hatalmas evangélium. Jézus Krisztus megdicsőítetett, fölment a mennybe, kitöltötte az ő szent lelkét, világosan megmondta, hogy mi történik, ha eljön a Szentlélek. A Szentlélek eljött, dolgozik és munkálkodik az Isten gyermekeiben. Ne félj dönteni, testvérem! Ne félj dolgokat átgondolni, mérlegelni, az Istentől megújított értelmet szerint, mert azt is előttünk van, testvérek, az is a Szentírásból világos, hogy Isten a Szentírásban az ő általános akaratát jelentette ki. A Bibliában Isten általános akaratát olvassuk. Az általános akarata azt jelenti, hogy azt mondja például, hogy legyetek szentek. Ez minden körülmények között érvényes. Isten azt nem jelentette ki, hogy én hol vegyek házat. Ezt nem jelentette ki. Én minél jobban ismerem Isten általános akaratát, minél jobban ismerem Jézust, minél engedelmesebben követem Jézust, minél jobban szeretem Jézust, Isten szent lelke annál jobban átjárja az én gondolataimat, és megtanít engem Jézus Krisztus szerint gondolkozni. Isten szerint gondolkozni. És ha én Isten szerint tudok gondolkozni, akkor tudok jó döntéseket hozni. Testvérek, Isten a hívőknek, Jézus Krisztus a hívőknek nem adott mindenre ígét, hanem a szent lelket adta. A szent lelket adta. Isten az ő nagy akaratát tudtul adta nekünk, ez meg le van írva a Bibliában.
adta nekünk a Bibliát, ott le van írva Isten általános akarata, csodálatos Isten akarata, csodálatos az Isten törvény, ami előttünk van a Szentírásban, és adta az ő szent lelkét a hívőknek. Hogy az ő akaratát ismerve, az ő általános akaratát ismerve, tudjunk mi teljes bizalommal, ráállva arra, amit Jézus Krisztus mondott, jó döntéseket hozni. Ezért testvérem, imádkozzál bátran. Imádkozzál bátran, kérd az Úr eligazítását, amikor döntened kell. És hidd el, hogy Jézus Krisztus ígérete megáll. Hidd el, hogy igaz, amit ő mondott, hogy a Szentlélek a te értelmedet használva fog neked jó gondolatokat adni, hogy Isten szerint döntsél. A döntő az, hogy szeresd nagyon Isten drága ígéjét, szeressed nagyon megváltódat Jézus Krisztust, és bátran döntsél. Erre feljogosít bennünket Isten drága ígéje, és boldog az az ember testvérek, aki arra, amit Jézus Krisztus mondott és elvégzett, rá tud hittel állni, és ennek a hitnek a meggyökerezésével és meggyökerezésében tud dönteni, kész dönteni, boldog örömmel tud dönteni, és tud örvendező, hívő életet élni. Testvérek, előfordul sokszor, hogy mi nem jól döntünk. Nem jól döntünk. Mint ahogy a gyerekemmel is előfordul, hogy nem jól döntött. Mit csinál akkor? Föláll és újra kezdi. Föláll és újra kezdi. Mi is sokszor döntünk nem jól, de Jézus Krisztusban 100%-os bizalmunk lehet, hogy amit ő megígért nekünk, Isten akarata megismertetésével kapcsolatban ahhoz ő tartja magát, és ő vezet bennünket, ha mi szeretjük őt, és készek vagyunk az ő akaratát cselekedni. Az Úr adjon ehhez a testvéreknek bátorságot velem együtt, hogy elfogadva azt, amit Isten drága ígéje nekünk tanít, keressük az ő akaratát, kérdezzük az ő akaratát, és merjük elhinni, hogy a Szentlélek jó döntéseket ad a mi szívünkbe, a mi értelmünkbe, jó mérlegelési szempontokat ad mi nekünk, amiknek alapján boldog örömmel, görcsmentesen élhetünk és dönthetünk. Az Úr áldjon meg testvérek, így bennünket. Amen. Olyan csodálatos ez a titok, Urunk, amiről te igéd beszél, olyan csodálatosok a te ígéreteid, amelyek beteljesedtek, hogy elküldted a te lelkedet, és a te lelked itt van most is, és hogy a te lelked munkálkodik minden hívő ember életében. Köszönjük te neked, hogy olyan nagy türelemmel tanítgatsz bennünket, Isten akarata szerint gondolkozni, dönteni. Bocsáss meg, hogy oly sokszor félreértettük a te akaratodat, olyan sokszor a könnyebb útat választottuk, nem a hit útját, oly sokszor estünk törvényeskedésbe. Bocsáss meg, hogy olyan sokszor visszaéltünk a te ígéddel, elcsűrtük és csavartuk, olyan sokszor vittük véghez a testnek gondolatát, és próbáltuk a te ígéddel igazolni. Ó, Urunk, kérünk, hogy szabadíts fel bennünket egy örvendező, szabad hívő életre, amelyikben elhisszük azt, amit mondasz, és gyermeki bizalommal nézünk rád, és hozzuk meg döntéseinket, merünk gondolkozni. Köszönjük, hogy mindnyájunknak, akik benned hiszünk, és akik a Szentlélek által újonnan születtünk, te új értelmet adtál, és megtisztítottad lelki ismeretünket.
Kérünk téged, hogy segíts ráállni itt is arra a fundamentumra, amilyet a te ígéd ad alánk és mellénk. Kérünk téged, könyörülj meg rajtunk, és add, hogy örvendező, hívő életünk legyen. Urunk, mindenféle gondunkkal, bajunkkal eléd állunk. Kérünk most is, hogy amit át nem látunk, arra te taníts meg minket. Te tudod, hogy milyen sokan vannak, talán most is itt közöttünk, akikben kérdések vannak, akik nehéz döntések előtt állnak, vannak, akik talán nem is értik akaratodat teljesen. Ó, Urunk, kérünk téged, hogy légy kegyelmes és irgalmas hozzánk. Könyörgünk azokért, akik nehezekben vannak, próba alatt vannak. Könyörülj meg azokon is közöttünk, akikre éppen nehéz megpróbáltatás nehezedett. Ó, Urunk, sok minden van, amit mi nem értünk, csak egyet tudunk tenni, hogy rád néznek a mi szemeink, és gyermeki bizalommal hiszünk benned. És hisszük azt, amit te mondtál, hogy azoknak, akik téged szeretnek, minden javukra van. Kérünk, hogy emlékezz meg arról a családról, amelyik súlyos próba alá került. Kérünk, hogy könyörülj meg rajtuk, és rajtunk is. Jézus Krisztusért hallgass meg minket. Amen. Mi atyánk, ki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. Kedves testvér, a holnap esti ige szolgálat címe: ne félj a harctól. Záró énekül a 462-es számú énekünket keressük ki. 462-es számú énekünket, mind a három versét énekeljük. 462-es, csak vezess Uram végig és fogkezem. Thank you.
az én juhaim hallják az én szómat, és ismernek engem, és követnek engem. Amen.